Az Adai Cseh Károly Általános Iskolában arról kérdeztük a nyolcadikosokat, hogy hova mennek tovább középiskolába. Zentára, az egészségügyi középiskolába, a nővérem példáját szeretném követni leginkább. Közgazdaságira fogok menni, még nem tudom melyik szakra, de arra szeretnék. Zentára, az egészségügyi középiskolába szeretnék tovább menni. Magyarországra, ilyen futballgimnáziumra. A Szabadkai Zeneiskolába. Az osztályfőnökök nem csak nyolcadikban, hanem már korábban is ismertetik, hogy milyen szakmák, milyen lehetőségek vannak a diákok számára az általános iskola elvégzése után. Az intézmény pszichológusa érdeklődési teszttel és egyéni beszélgetéssel segíti a tanulók pályaválasztását, sőt az iskola szervezésében a diákok néhány helyi vállalat munkájába is betekintést nyerhetnek. A tanulók ellátogatnak a környékbeli középiskolákba, illetve a középiskolák képviselői is eljönnek bemutatni az intézményüket. Mindez hozzájárul ahhoz, hogy a nyolcadikosok sikeresen válasszanak pályát. Az előző évet nézve a gyerekeknek egy 34%-a az Adai középiskolában maradt, tehát a gépészeti, elektro és az építészeti szakot választották. Gimnáziumban mindig nagyobb az érdeklődés, ilyen tájt inkább van egy olyan 15% a gyerekeknek, aki szeretne gimnáziumba menni. Na, a végleges választás után az körülbelül 6%-ra tehető ki. A 3 éves középiskolákban úgy szintén kevesebb tanuló jelentkezik, tehát az is egy olyan 15%-ra tehető innen a mi iskolánkból, és hát itt is mennek ugye az Adai középiskolából, anyagilag könnyebben meg tudják oldani a szülők, most már ezt is kell nézni, és erről is beszélünk külön a gyerekekkel, és hát mennek a utazással, amit meg tudnak oldani, kevés az, aki elmegy máshova lakni már a középiskolába. Esetleg akik tehetséggondozóba mennek, gyerekek, azok ugye természetes, hogy ott laknak, ez körülbelül hát egy olyan 8% a gyerekeinknek, akik elmennek a tehetséggondozóba. A végzős diákok nagy része már most eldöntötte, hogy milyen pályát, milyen középiskolát választ. Előbb azonban még le kell tenniük a kísérettségi vizsgát. A nyolcadikosokat arról is megkérdeztük, hogyan készülnek fel a vizsgára. Bejárok a 0. órákra, figyelem a tanárnőt, hogy adja el az órát, és eléggé sikeresen egyelőre. És a kombinált teszt? Hát most 8-ban a tanárok próbálják előadni a régi órákat, amiket régen tanultuk, óránként ismertetik velünk, és itt nincsenek 0. órák, amire bejárunk, hanem órán próbálják nekünk ezt visszahozni. És nehéz mondjuk visszaemlékezni egy 5-ben tanult anyagra? Hát például a földrajzból igen, hogy most éppen mi a talaj, vagy melyik országban mi a fővárosa. Én is bejárok az előkészítőkre, a 0. órákra, és igyekszek odafigyelni órán, mert ez is sokat jelent. És számodra melyik a könnyebb, illetve melyik a nehezebb tantárgy? Hát a matek a nehezebb, az kicsit gyengébben megy, de a magyar az jobban. Készülök az iskolában a tanárokkal együtt, valamint otthon is foglalkozok a dologgal. És számodra melyik az a tantárgy, ami jobban megy, melyik az, ami kevésbé? Hát úgy gondolom, hogy a kombinált és a magyar teszt az jobban fog menni, mint a matematika, de az is úgy átlagban jó lesz, úgy gondolom. A kombinált tesztet ilyen történelem, az lehet, hogy picit nehezebb lesz, meg kémia, de arra még nem nagyon készítünk. Szerintem a kombinált teszt lesz a legnehezebb, mert ugye ott a fizika, meg a kémia, és azok a legnehezebbek. Készülünk ugyanitt az iskolában, bejárunk külön órákra például. És neked melyik az, ami jobban, vagy melyik, ami kevésbé? Hát matekot jobban értem, mint például a magyart. A történelem, kémia azok nehezebben, de a magyar, meg esetleg a matek, ami könnyebb. Magyar nyelvből és matematikából is külön felkészítő órákat tartanak a tanulóknak a 8. osztály elejétől kezdve. Mindaz, ami nehezebben megy, vagy egy kicsit elfelejtették a gyerekek, azt újból átvesszük, gyakorlatokkal megerősítjük, és így dolgozunk. Ez már mondom az év elejétől kezdve, az év végéig, és amint megkapjuk az idei évre a feladatgyűjteményt, attól kezdve azt a füzetet, azt a kis feladatgyűjteményt használjuk, addig pedig az előző év anyagát dolgozzuk át.
ez egy jól bevált gyakorlat, hogy az előző év anyagát, ha átdolgozzuk, akkor szinte nincs probléma az új feladatgyűjteménnyel. Nagyon sok a szövegértéssel kapcsolatos feladat, és ez arra ösztönöz bennünket, hogy ezeket a feladatokat is mélyebben, alaposabban átvegyük, mert a gyerekeknek a türelme, az odafigyelése kevés, én azt látom, és ezeket a feladatokat kell még alaposabban a nyelvtani meg az irodalmi anyag mellett átnézni. Ezek a feladatgyűjtemények ugye minden évben kijön egy újabb példány. Mennyire szoktak különbözni ezek egymástól? Az eddig években relatív nagyon egyformák voltak. Néhány feladatot változtattak, esetleg javították ki az előző évi hibákat. Azonban ez mindig csak itt március környékén érkezik meg, ami nagyon késő már, ezért használjuk a tavalyiakat vagy az előző évieket. Az egyik dolog, a másik dolog pedig az, hogy ugye tudjuk, hogy a kísérettségen előforduló feladatok az idéntől kezdve 100%-ban ismeretlenek, tehát én szerintem az idei füzetünk egy teljesen új füzet lesz, amelyben olyan feladatok vannak, amik eddig nem fordultak elő, és a gyerekek is úgy kell, hogy készüljenek, hogy minden feladat ismeretlen, tehát nem lesz még csak hasonló se, ami a füzetben eddig előfordult. Ugye az előző években, az első évben, amikor a kísérettséget bevezették, akkor mind olyan feladat volt, amely ismert volt, majd később mindig csökkentették ezt a mennyiséget. Tehát a tavalyi évben már a feladatoknak csak 1/4 volt ismert feladat, vagy csak hasonló ahhoz, ami a füzetben van, mégpedig a többi feladat az teljesen ismeretlen volt már tavaly is. Idén pedig mindegyik feladat ismeretlen lesz. Az idén megváltozik a pontozási rendszer is, eddig ugyanis a 6., a 7. és a 8. osztály tanulmányi eredményeire legfeljebb 60 pontot kaphattak a tanulók, az anyanyelvi és a matematika teszten 16-16 pontot érhettek el, a kombinált teszten pedig 8 pontot. Így állt össze a 100 pontos rendszer. Idén az átlageredményért járó maximális pontszám 70 lesz, és a megmaradt 30 pont a 3 teszt között oszlik meg. Arról azonban még nem értesítették az iskolákat, hogy pontosan milyen arányban, de nagy valószínűséggel tesztenként 10-10 pontot kaphatnak majd a végzősök.